Raj Zsófi. Kezdésként én fogok egy kicsit beszélni a társadalmi változás és a lakozás közötti összefüggésekről. Akkor a következő dián láthatjuk a nukleáris családot, ami a 60-as évek elfogadottnak mondott családmodellje volt. Ehhez képest ma Magyarországon, akár csak Európa szerte, öregszik a társadalom, növekszik az egyszülős családok és a magányosan élő emberek száma. Akár ez az életforma, ez az egyedül élés, ez lehet saját választás is, például a szingli életforma, illetve lehet rajtunk kívülálló okok miatt is, például az egyedül maradt idős emberek esetében. És ezek az emberek nagyon sokszor elszigetelten élnek, a napi problémákkal egyedül küzdködnek, hiszen ezek a régi típusú együttélések, a szomszédsági viszonyok eltűnőben vannak, és a képen látható 60-as évekbeli nukleáris családmodellt már kezdik felváltani az úgynevezett patchwork family. És hogy ez miért is fontos a mi szempontunkból, a társadalmi átalakulások és a család összetételének a változása, ugye kihatása van arra, hogy hogyan lakunk, milyen lakozási igényeink vannak, hiszen egy 4 fős családnak nem ugyanazok a téri igényei, mint egy egyedülálló idős embernek, vagy egy 10 fős baráti társaságnak. És mégis ezek az új lakozási igények, akár személyes okokból, akár az építőipar lassú reagálása miatt egyszerűen megoldás nélkül maradnak. Mivel az építőipar leginkább profitorientált, és a profit érdekében a legkevesebb nem hasznos részre koncentrál, tehát minél több felhasználható dolgot szeretne gyártani, ami miatt a normákat veszi alapul, és éppen ezért a nem normális, az úgynevezett nem normális, nem társadalmi normák szerint élő családok vagy közösségek, ők nem kapnak megfelelő, az ő lakozási igényeikre nem kapnak megfelelő választ. És a másik dolog, ami mostanában az elmúlt időben egyre fontosabb az embereknek, az a közösségi élet iránti igény, és ennek hiányát egyre jobban érezzük, és erre próbáltak megoldást adni a 20 évvel ezelőtt épült lakóparkok. Ezt a hozzáadott értéket próbálták megteremteni, de mégsem jártak sikerrel, mert az elzárt közösségek nem csak védelmet nyújtottak, de ki is rekesztettek a természetes életáramból. Plusz ezekben a lakóparkokban a közösségi élet, a közösség működések kidolgozatlan maradt egyszerűen. Nem voltak meg rá se a téri eszközök, se a közösségnek a saját fenntartó eszközei. Ezzel szemben a co-housingok, mivel a lakók igényei szerint épül, ezért pontosan olyan lakástipológiát és közösségi életteret alakítanak ki, amilyet ugye a lakók szeretnének, és így a co-housingok, mivel kiterjesztik a lakozási normákat, tehát magyarul nem a 4 fős családra adnak téri megoldásokat, ezért befogadóak a nem társadalmi norma szerint élő családokkal is, így nagyon divers lakóközösség alakulhat ki. És most a co-housingok lakóiról egy pár szó, az összetételük igazából házról házra változik, de a közös tulajdonságuk az, hogy a társadalmi szerepvállalás, a demokráciában a részvétel nagyon fontos számukra, különböző szinteken jelenik ez meg, kezdve a szelektív személygyűjtéstől a használati tárgyak megosztásán keresztül akár a rászoruló tudatos segítéséig, nagyon széles a skála. És viszont általában kijelenthető róluk, hogy a fenntartható közösségi lakozáshoz divers lakóközösség kell, tehát mindenféle korból, iskolázottságú, jövedelmű ember jó, hogyha együtt lakik, mert ezek a divers közösségek tudják nagyon jól lemodellezni a régi típusú együttélési viszonyokat. Viszont akarnak speciális lakóközösséggel rendelkező co-housingok is, ilyenek például a csak egyedülálló szülőknek, vagy csak nőknek, csak férfiaknak, illetve akár csak az időseknek létrejött co-housingok, és akkor itt át is adom a szót Alidának. Köszönöm. Most akkor szeretnék a legutóbb említett csoport, az idősek lakozási helyzetéről részletesebben beszélni. Azért őket emelnénk ki, mert náluk nagyon gyakori probléma az elszigetelődés, a közösségi élet hiánya, és mert az ő nehézségeik idős rokonaink révén mindnyájunkat érintenek, illetve egyszer mi is leszünk idősek. Ma Magyarországon az idős emberek többsége egy-két fős háztartásban, vagy pedig idős otthonban él.
Az előbbi esetben a legnagyobb problémát a magány jelenti, valamint, hogy a kis háztartás többnyire családra tervezett ingatlanban kényszerül maradni, növelve ezzel az idős emberek fizikai és anyagi terheit. Ugyanakkor az idős otthonok sem biztosítják a minőségi közösségi életet. Egymás mellett, de nem együtt élnek benne az idős emberek. Emellett az ellátórendszer túlgondozó, a beteget tekinti normának, és erre a képre formál mindenki. Ezen problémákra egy alulról jövő kollektív lakóhely megoldást jelenthetne. Sokan gondolják, hogy a magyar idősek ilyen létrehozására nem képesek, illetve nem is akarnak így élni. Kutatásunk során azonban számos olyan kezdeményezést megismertünk, amely ennek az ellenkezőjét bizonyítja. Igenis vannak olyan idős emberek, akik önerőből és egymást segítve igyekeznek javítani életkörülményeiken. Kiemelném a Fóti idősek együttélését, amely az általunk ismertek közül a cohousingokhoz legközelebb álló hazai idős lakozási forma. Magyarországon tehát egyetlen igazi időseknek létesített cohousingot sem sikerült találni. A külföldi példákkal viszont egész könyveket lehet megtölteni. A Fóti tapasztalataink megerősítették bennünk azt a feltételezést, hogy az itthon még kevéssé ismert, külföldön már bevált formának nálunk is van létjogosultsága. A hazai alkalmazást, mint célt szem előtt tartva, gyűjtöttünk és elemeztünk külföldi, elsősorban nyugat-európai példákat. Ezek közül a svédországi Farknappen cohousingot emelnénk ki. A Farknappen középkorú emberek alulról jövő kezdeményezéseként jött létre, önkormányzati támogatást is igénybe véve. A klasszikus értelemben vett idős otthonokkal és a legtöbb időseknek létesült cohousinggal ellentétben itt nem csak nyugdíjas korúak, hanem még dolgozó, de már gyermekeik nélkül élő emberek is laknak. Ez a kor szerinti összetettség a Farknappent olyan népszerűvé tette, hogy az önkormányzati ingatlaniroda még 3 hasonlót épített. Farknappen tanulsága tehát, hogy az idősek lakozási problémáira a cohousing forma jó megoldás, de a legjobb, ha nem csak idősek lakják. De miért is jó megoldás a cohousing az idősek problémáira? Tömören úgy lehetne elmondani, hogy azért, mert fenntartható. Nézzük először társadalmi szempontból. Az idősek számára a cohousing egyik legnagyobb előnye, hogy a közös felelősségvállalás következtében minőségi közösség alakul ki. Ez erősíti az egyénekben az összetartozás és szükségesség érzését, ami egészségüket és közérzetüket is pozitívan befolyásolja, minőségi életet biztosít az idős emberek számára. Ez nem csak a lakók számára előnyös. A kollektív módon élő idősek szociális ellátása kisebb terhet ró a társadalomra. A cohousingok gazdasági szempontból is fenntartható megoldást jelentenek az idős emberek számára. A gazdaságtalan kis háztartásukból közösségbe költözve a nagy tételben vásárlás és a megosztás következtében csökkenthetik fogyasztásukat és így kiadásaikat. A fogyasztás csökkentése teszi a cohousingokat környezeti értelemben is fenntarthatóvá. Összefoglalva, a cohousing forma azt kínálja, amire mindnyájan vágyunk. Időskorban is minőségi életet élni, a lehető legtovább egészségesnek maradni, és támogató közösségben tölteni öreg napjainkat. Köszönjük a megtisztelő figyelmet! Sziasztok! Mi is sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Mi Varag Petra és Bónusi Bence vagyunk, és az előadásunk címének a lakásközösségeket Budapestre címet adtuk. Témakutatás és a Grand Home Budapest kezdeményezés is egy MOM és DLA kutatás eredményéből és annak folytatásával alakult ki, amelyben most mind a ketten aktív szereplők vagyunk. Az első képen az írtuk le röviden, hogy mik ezek a lakásközösségek és mik ezek a nyílt lakásközösségi együttlet. Mik ezek a lakásközösségek? A lakásközösségek olyan nagy lakások, ahol több mini háztartás osztozik meg a lakozás terhein, örömein, illetve közösségi tereken, úgy a nappalin, anyán, étkezőn, esetlegesen vendégszobán.
és mosókonyhán például. Ez egyfajta új családmodellnek is tekinthető, ahol akár különböző korosztályú, különböző háttérű emberek is lakhatnak együtt. És mik azok a lakásközösségi egyesületek? Ezek a lakásközösségi egyesületek egyes független lakásközösségeket kötnek össze egy-egy városrészben. Fontos az, hogy szolidáris alapon működjenek, egymást gazdaságilag és szociálisan is támogatják. Például akár megosztják az együtti rész szabályainak működését, hogy jó együtt élni, vagy nem jó együtt élni. Ez a fajta lakásközösség új tulajdoni viszonya is jár, ahol az egyes lakók nem tulajdonolják a teljes lakást vagy lakrészt, hanem az egyesületnek résztulajdonosai, és az albérleti díj úgymond, amit saját maguknak fizetnek, az a fenntartási költségekből és az esetleges hiteltörlesztésből áll össze. Ami még fontos, hogy ezekhez a lakásközösségi egyesületekhez akár önkormányzatok vagy más civil egyesületek is kapcsolódhatnak, hogy tovább bővítsék a sokszínűségét ennek a hálózatnak. Következő ábrán arról beszélünk, hogy honnan indult ez az egész gondolat, kezdeményezés, csíra. Egyrészt Magyarországon nagyon-nagyon kicsi a száma a bérlakásoknak, kb. 9%, ami az európai átlag, ami 35% az a jóval alatta van, és következő Románia és Szlovákia. És mi ebből a legnagyobb probléma az, hogy a bérlakások hiánya okán a megfizethető lakáshoz való jutás nagyon kis rétegre szűkül le. Illetve az is egy érdekes téma, hogy nagyon sok üresen álló lakás van ma Magyarországon. A 4,4 milliós lakásállománynak majdnem 10%-a üresen áll. Nyilván ezeknek egy része már nem hasznosítható, viszont egy jelentős részük még felújítható lenne, újra értelmezhető lenne, használható. A harmadik fontos gondolat az elszegényedés. A társadalom egyre nagyobb része szorul vagy segítségre, vagy valamilyen önszerveződött támogatásra. Társadalmi szegregáció is egyre erősebb, illetve a családmodellek átalakulása, amit már az előbb is említettek a többiek, és egy fontos szempont. A kutatásunknak fontos eleme volt, hogy a megfizethető lakozás kérdésére kerestük a választ. Hogy arra kerestük igazából, hogy kik lehetnek ennek a megfizethető lakozásnak a szereplői. Arra jutottunk, hogy a szereplői az állam, a piac és a közösségek. Ezek így együtt hárman tudnak egy egészséges modellt kialakítani, viszont itthon Magyarországon a közösség része az teljesen hiányzik. Egyedül, magánépítetőként nyilván nem lehet akkora befolyásolni, mint a piacnak vagy az államnak, de hogyha összefogunk, akkor sokkal nagyobb befolyásra tehetünk szert. A lakásközösségeknek nagyon fontos eleme a self-management, így a lakók a mindennapokban is gyakorolhatják a demokráciát, a konszenzusra jutást és a szolidaritást is. Képzeljünk el egy olyan lakókörnyezetet, ahol mondjuk nem idegen a szomszéd, át tudunk menni a szomszédba kölcsönkérni egy fúrót, ha éppen arra van szükségünk, vagy hogyha tudjuk, hogy kire tudjuk bízni a gyereket, hogyha el kell ugranunk egy órára valahova. A kutatásunk alapja az a fenntarthatósági alapelveken alapult. A vizsgálatokban a 4 alapelvből indultunk ki, ami ugye a társadalmi, gazdasági, környezeti és a kulturális elemek. Arra jutottunk, eddig legalábbis, hogy az első 3 alappillért, a társadalmat, a gazdaságit és a környezetit mindenképpen kielégíti, illetve a kulturálisan is eleget tudnak tenni a lakásközösségek. Társadalmilag fenntartható, mert egy magunk által választott környezetben lakhatunk, tanít felelősségvállalásra és szolidaritásra is. Ha mindennapokban megérezzük a demokrácia ízét, akkor sokkal könnyebben tudjuk átültetni azt az életnek a más területeire is. A fent látható idézet az egy 17 éves Dániában, Kuhausingban lakó gyerektől származik. Gondoljunk bele, hogyha Magyarországon is így gondolkoznának a tizenévesek, akkor ez milyen társadalmi változást indíthatna el. Gazdaságilag is fenntartható, mivel az egyik lakásra a terheket is meg tudjuk osztani, így tudjuk a kiadásainkat csökkenteni. Biztosan sokan hallottak már a sharing economy kifejezésről, ami ugye a megosztáson alapuló gazdaságot jelent. Ez már Magyarországon is egyre jobban terjed, ugye megosztjuk az autónkat, a kanapénkat, a tudásunkat is, a lakhatásnak a mindennapjait pedig nem, vagy legalábbis még nem.
Környezetileg is fenntartható, mert együtt a terhek megosztásával, a terek és terhek megosztásával lényegesen csökkenthető a környezetre mért hatás is. Közvetlen környezetünkkel összefogva sokkal hatékonyabban tudunk energiát megtakarítani, illetve ezeknek a kialakítása is, a bekerülési költsége sokkal kisebb lehet. És nézzük akkor az utolsó elemét, ha sok ember különböző háttérrel, különböző hagyományokkal egy helyre kerül, akkor sokat tanulhatnak egymástól és egymásról. A hozott értékek továbbvitele az legalább olyan fontos a lakásközösségeknél is, mint mondjuk egy családnál. Ki lehet a célközönséggel, illetve kik lehetnek a célcsoportjai ezeknek a lakásközösségeknek. A felső ábrán láthatjátok azt, hogy mi is, ahogyan az előző csoport megjelöltünk, megfogalmaztunk egy standard zónát a társadalmon belül, amelyet az emberek elfogadnak, mint normális, és sajnos minden, ami ezen kívül van, pozitív vagy negatív értelemben, azok a társadalom speciális embereinek nevezhetők, vagy a speciális lakhatással szoruló embereknek nevezhetők. És mi azt gondoljuk, hogy a co-housingok és a lakásközösségek ezt a standard zónát tudják kitágítani, illetve ezek a civil kezdeményezések. Függetlenül attól, hogy milyen korú emberekről beszélünk, milyen anyagi helyzettel, milyen családi állapottal bírnak. Az a lényeg, hogy ezek a civil kezdeményezések meg tudnak teremteni számukra is ideális lakáskörülményeket. A lakásközösségek esetében mondhatjuk azt is, hogy lehetnek ezek a lakásközösségek homogén összetételűek is, de heterogének is, ami viszont fontos számunkra, hogy a lakásközösségeknek ez a hálózata, az egyesület, az mindenképpen egy heterogén lakásközösséget fedjen majd le. Három példával szeretném megmutatni egy-két lehetőséget, hogy milyenek tudnak lenni ezek a lakásközösségek. Az első az egy angliai, birminghami diákok számára létrejött lakásközösség, amit a diákok is volt hallgatók hoztak létre saját maguknak azért, hogy megfizethető lakáshelyzetet alakítsanak ki, mivel a piac túl drága volt, az állam pedig nem támogatta őket. A második az egy budapesti Szalon elnevezésű, majdnem lakásközösség volt, amely 4 évig működött a Kiskörúton, ahol 4-5 lakó használta azt, mint lakás, illetve mint iroda funkcionált napközben, és a lakók, az ismerősökkel és barátokkal hetente, havonta tartottak kulturális eseményeket, amely nagyon jót tett a kulturális és társadalmi fenntartóság szempontjából. A harmadik példa az egy Németországban sok nagyon jól működő, egyedülálló anyákat összefogó társadalmi lakásközösség, ahol ezek az anyák megoszthatják a terheket, legyen az gazdasági vagy mindennapi, illetve nem csak a terheket, hanem az örömöket is meg tudják osztani, ami talán még fontosabb. A lakásközösségeknek a kulcselemei, hogy nem egy kulcseleme az, hogy nem egymás mellett, hanem egymással laknak az emberek. Felelősséget vállalnak egymásért, megosztják a terheket, és a közös élményekkel lesznek gazdagabbak. Egy-egy közös vacsora mellett például megbeszélhetik azt, hogy mi történt az egyes emberekkel aznap éppen, vagy az egész lakásnak az ügyeit. Lehetőséget teremtenek ezek az események kapcsolatteremtésre, mint ahogy például a jóházi buliban is mindig a konyhában vannak ugye a legnagyobb bulik. A lakásközösségek hálózatának a célja, hogy ezeket a közösségeket összekapcsolja és segítse, és minél heterogénabbá tegye. Így tudják majd egymást minél hatékonyabban segíteni. Lakásonként egy közös cél érdekében laknak együtt általában a meghatározott szabályok mellett, ez is egy nagyon fontos eleme, illetve hogy mindezt megfizethető módon tegyék. Ezek után ugye felmerülhet a kérdés, hogy jó, de hogyan lehet ezt csinálni? A kutatásunknak a hosszú távú célja az az, hogy kidolgozzuk egy itthon is működő modellt, ami felületet teremt arra, hogy az emberek egymással találjanak és kapcsolatba kerüljenek, és segítsék a létrejövő lakásközösségeknek a megalakulását. Jelenleg külföldi példákat kutatunk, ugye ezekből láthattunk az előbb is egy párat. Ezeknek az előnyeit próbáljuk összeszedni és összegyúrni, nyilván a magyar lehetőségekhez képest pedig ebből kifejleszteni egy működő modellt és hálózatot. Májusban szervezünk egy workshopot,
ahol más társszakmákkal szeretnénk együtt gondolkodni, például a környezetpszichológusokkal, befektetőkkel, jogászokkal, velük szeretnénk egy asztalnál leülni és tovább gondolni azt, hogy ez hogyan is mozdítható elő pozitívan. És utolsóként, amit talán azt gondoljuk, hogy az egyik legfontosabb, az maga a promóció, hogy hogyan tudunk minél több emberhez, minél több felületen eljutni, azért, hogy megismerhessük a hatózási lehetőséget az emberekkel, illetve hogy azáltal, hogy megismerik ezt, bízzanak benne és lássák az előnyeit, ne csak a hátrányait. Egyrészt van ez a Glampon Budapest nevű kezdeményezésünk, ami az első lakásközösségi hálózat lesz, vagy már most is az Magyarországon. Egyelőre még nincs lakója, de hamarosan reméljük lesz. Ez egyelőre a Facebookon elérhető. Aztán írunk egy cikket, amely könnyen emészthető formában ír megint csak a lakásközösségekről. Ez az Oktogon magazinban fog megjelenni hamarosan. Illetve nemrég indítottunk egy blogot, aminek itt a címét láthatjátok is. Itt izgalmas cikkeket gyűjtöttünk össze a lakásközösségek témájában, illetve a kutatásunkat is tudjátok tovább követni. A másik ilyen felületünk pedig lehetőséget kaptunk arra, hogy más fiatal európai kutatókkal is együtt gondolkozzunk akár ezen a témán is. Ezt nagyon fontosnak tartjuk az információszerzés szempontjából, úgyhogy idén nyáron Lisszabonban fogunk részt venni ezen a European Network for Housing Research nevű konferencián. Úgyhogy ezek után már csak annyit, hogy lakásközösségekre fel, várunk mindenkit sok szeretettel, és köszönjük a figyelmet! Most egy picit más dolog fogjuk, azt hiszem. Mi egy közösségi házat terveztünk a belvárosban a Reklám projekt keretében, és arról fogunk beszélni, hogy mi hogyan csöppentünk bele ebbe a dologba, abszolút kívülről. Nem voltam közösségi gyerek, óvodás sem voltam, focizni se tudtam, ma se tudok. És ez a legszélebb baloldalt álló. Ez a dolog egy kicsit változott azóta, lehet fejlődni. És egy belvárosi gangos házban nőttem föl. Ez a belvárosi ház egy elég jó ház volt az 1970-es évekből, egy sarokház, és bár volt neki egy gangos udvara, az egy fantasztikusan jó gangos udvar volt, mert ahogy mondták a felnőttek, ez egy zöldövezeti épület volt, mert a szomszéd házban egy üres telek volt sok zölddel, és déli tájolásról is mindig sütött a nap, és úgy is emlékszem erre a házon, mint hogyha mindig sütött volna a Gramban a nap. És itt laktunk fönn a második emeleten. Szuper jó volt. De a barátaim, meg az osztálytársaim, Kummer Pisti, egy rossz tanuló volt a legjobb barátom, egy jó tanuló voltam, mindig rossz tanulókkal barátkoztunk. Ezt pszichológusok biztos megfejtik, én nem tudom az okát. Tehát Kummer Pistiék viszont az Aranyás utca 33-ban laktak, nem mondjuk ki a Hold utcában egy jó hely, és a földszinten volt lakásunk, egy ablak és egy ajtó volt az övék, az apukája azt hiszem mozdonyvezető volt, vagy valami máros, és rettentően sötét volt a lakásunk. És bennem ez a dolog megmaradt, hogy vannak ilyenek, vannak olyanok, és hogy az ilyenek, azok nem igazán vannak rendben. És hogy talán ilyen helyen nem is kéne lakni. És a rendlános kutatásban mi egy buli negyedben lévő háztöbböt választottunk, és annak a problémáival foglalkoztunk. Rendkívül egyszerű a dolog. Nappal sötét van az udvarban, éjszaka meg hangos az utca. Tehát, hogy ez egy probléma. Tehát se nappal, se éjszaka nem lehet túl jól élni ott. És kitaláltam egy elképzelést, amit biztos más is kitaláltam a világban, hogy mi lenne, hogyha úgy laknánk egy házat, hogy az udvarra néző szobákban aludnánk, és az utcára néző szobákban meg közösségi életet élnénk. És ebből persze azt következik, hogy ezt csak akkor lehet megcsinálni, hogyha egy ilyen gangos háznak a teljes emelete egy lakásként működik.
ami egy puha szint. Gondolta fel. De hát másképp ezt nem lehet megoldani, úgyhogy mi is idejük adtunk ki, és belecsökkentünk. Akivel terveztem, Máté Dóra, aki nem hangosházról, hanem panelból, mindig is panelban lakott. A doktori kutatásának is egyelőre a panelházak és a paneles közterek a témája, és ha lehet, még nálam is sokkal kevésbé közösségi. Ki kell választanunk egy házat, és megpróbáltuk a lehető legátlagosabb házat a Bulinegyedben kiválasztani. Ez a Nagydiófa, vagy Kisdiófa utca 10-es szám, körfolyosós, igazi gambos ház, oda mutat a nyíl, és ez az udvara. Nem annyira kellemetlenül szűk, mint a Huber-Pistéké volt, de azért nem is annyira jó, hogyha a lakásoknak egy nagy része csak erre az udvarra néz. A háznak nagyon sok problémája van, mint látszik a képen. Az elmúlt magyar évtizedek története itt egyszerűen megmutatkozik. Pénzt nem költöttek rá, rettentő állapotban van a ház, lövésnyomok a folyosón, a hátsó lépcső, szóval fantasztikus jó. És mivel ezt nem csak építészek terveztük nem csak építészek vettünk részt ebben a kutatásban, hanem szociológusok is, ezért mindenki másfajta problémát látott. 3 szociológus fiúval dolgoztunk ketten együtt. Az egyiknek az volt a problémája, hogy őt ez a dolog nem nagyon érdekli, és ezért nem nagyon vett részt benne. A másik, őt érdekelte a dolog, de azt gondolta, hogy itt nem építészeti probléma van, hanem csak szociológiai, meg csak ilyen egyszerű kivitelezési, tehát hogyha a néninek nedves a lakása, akkor azt a szigetelőknek meg kell javítaniuk, és amúgy meg mindenki nézzen továbbra is az udvarra, ahogy eddig is apáink és nagyapáink és dédapáink néztek, és akármik, bocsánat. És volt egy harmadik, a Zsolt, ő egyetértett velük, hogy ez a koncepció, ez legalábbis kipróbálásra érdemes, és ő, mint szociológus, sok mindent végig gondolt, gyűjtött adatokat, és jól tudtunk együtt dolgozni. Egészen addig, amíg el nem ment Angliába. Hogy aztán mehessen majd Bangladesbe PhD-t. A saját elképzelésünk és a Zsolttal történt megbeszélések alapján készítettünk egy próbatervet, ami egy kicsit azért durva volt, mert megpróbáltuk a lehető legjobban kizsigerelni ezt a házat. Nem vagyunk építészek, de mondom, hogy miről van itt szó. Különböző zöldökkel kis lakóegységeket ábrázoltunk. A nyílal megjelölt 2 zöld egymás mellett, ez 11-11 négyzetméter, közelebbről nézve tartalmaz egy szekrényt, egy ágyat és egy pici fürdőszobát. És ezzel a próbatervvel kísérleteztünk, megkérdeztük, hogy ki mit gondol, megkérdeztük a kollégáinkat a Repán kutatásban, mindenfélét mondtak, a szociológusok is mindenfélét mondtak. Voltak olyan vélemények, hogy itt minél többféle ember kell, hogy lakjon, szegény, gazdag, kicsi lakáskör igényű, nagyra igényű, öregek, fiatalok, családosok, nem családosok. Ezt leginkább a szociológusok képviselték, de ők sem így. És akkor jött egy környezetpszichológiai konzultáció, Vajló Kivet Andrával, és ő azt mondta, hogy ez itt marára nem oké, és hogy azok a lakások, mint amik most ez a nyíl mutat, azok sokkal inkább rendben vannak, mert itt mondjuk 2 ember van fajlagosan ugyanakkor a területen 23 négyzetméteren, de azért van nekik egy kis főzőhelyük, és nincsenek annyira beszorítva. Mert ő nagyon sok mindent mondott ezzel a tervvel kapcsolatban, én 2 dologra emlékszem leginkább, a szűkösség és a zsúfoltság. Tehát, hogy ezek a szobák szűkösek, és a közösségi terek meg zsúfoltak, de lehet, hogy nem ezekkel a szavakkal mondta, de azt jelenti, hogy az egyikben túl pici hely van az ember, a másik meg azt jelenti, hogy egy amúgy kellemes térben túl sokan vagyunk. És itt ez a narancssárgával, pirossal jelzett rész, ez a közösségi része ennek a lakásnak. Itt lehet főzni,
enni, szórakozni, tévét nézni, barátkozni, szóval bármit, amit az ember közösen csinál, és akkor a zöld részekben meg alszik az ember, és megmosakszik, és fölkel, és maximum egy kávét megiszik, de mi annyira durvák voltunk, hogy inkább azt mondtuk, hogy azt is a közösségi részben kellene elfogyasztani, meg megfőzni. De hát nem annyira szereti az ember, hogyha pizsamába ki kell menni a gangra, januárban, és akkor ott kell egy kávét főzni a fölébredés céljából. És a szociológusokkal úgy alakult a dolog, hogy a feszültségek nem csökkentek, hanem nőttek, ezért a 3-ból 1 maradt, Zsolt, akiről a nevét már mondtam is, és a másik 2 helyet sikerült Sárkány Csillát, aki építész és meg szociológus megkapni a csapatba, ami nagyon jól tett, mert tovább változott a terv. Itt látok egy részletet a tervből, ami azt jelenti, ami egy nagy változás, mert ő azt mondta, hogy ez milyen dolog, hogy a gangból egy hálóhelyiségbe lépünk be, hogy ezt ne csináljuk, inkább legyen az, hogy egy kis konyhaszerű dologba lépjünk, és akkor onnan mondjuk balra az egyik kis lakóegység, jobbra a másik kis lakóegység, tehát mondjuk ez maximum 4 embernek a területe. Ez sokkal kellemesebb, sokkal fokozatosabb az egyéni és a közösségi terek közötti átmenet, és minket meggyőzött nagyon hamar. És a végleges tervet azt az ő segítségével készítettük el, meg a gólyások segítségével, fiatalok, akik közösségi házakban szeretnének lakni, de még csak gondolkodnak, és beszélgetnek. Ugye beszélgetés is segített. És akkor további változások is történtek, a rózsaszínnal jelzett közösségi rész, az most nem egy nagy tér, hanem 1, 2, 3, 4, hogy szeparáltan tudjanak lenni, hogy azt a zsúfoltságot, azt a közösségnek frusztrációs hatását, azt kicsit csökkentsük, és hogy kisebb csoportokban tudják az emberek végezni azokat a dolgokat, amiket kellemesnek gondolnak, és nem kényszernek. És akkor további változások voltak, de talán ez nem annyira érdekes, hogy használjuk ki minden udvarra néző részt, és akkor mindenki kapja meg az ő kis lakóegységét, és külön is főzzenek, hát hogyha itt ezen a szinten mondjuk 20 ember lakik, akkor ne egy helyen kelljen főzni, hanem legalább 2 helyen, hogy akkor intimebb lesz a viszonyuk a főzésről, és kevésbé fogják egymást idegesíteni. Tehát sok ilyen apróság segített nekünk tovább tervezni. És hogy a végére álljon össze, hogy mi is ez a házról egy metszet, tudom, hogy akik itt vannak, javarészt nem építészek, de hogy egy házat így elvágunk egy nagy fűrésszel, akkor ezt látjuk. És a színek úgy is segítenek. Mert zölden most is az van rajzolva, ezek a gangra néző szobák és fürdőszobák. A rózsaszínnel azok a közös étkező nappali konyhák, azok néznek az utcára kifelé. Van fönt egy villa, az egy bónusz terület, a tetőtérben maradt egy nagy hely, ahol lehet saját közösségi teret kialakítani, ám de ki is lehet adni másoknak. És a földszint érdekes, még mert narancssárgával azok a tipikus belső Erzsébetvárosi szórakozóhelyek lehetnek ugyanígy más házakban, az utcáról nyílóan, azok a sárgák, amik az udvarra nyílók, ezek meg munkahelyek, tehát irodák és műtermek és ilyesmi. Tehát így áll össze a ház. Igen, ezeket mondtam el fotográfás miatt nélkül, de szerintem lehetett érteni. És itt van egy rajz a vége előtt, ami arról szól, hogy vannak ezek a szintek egymás fölött, és ezt csak azért tettem, hogy közben el lehessen mondani, hogy már ma is másképp terveznénk egy kicsit. Ha egy valódi közösségnek terveznénk, akkor megint másképp terveznénk, mert annyi minden inputot kapnánk tőlük, hogy teljesen más lenne a végeredmény. Repetleg teljesen, mert azért sok minden más. És ha egy fölépülne, akkor annak a tapasztalatai alapján újra lehetne kezdeni és újra lehetne gondolni. Köszönjük szépen! Akkor így 5. csoportként az előadásban a munkatársunk Babos Anna Mária, én pedig Teissler Katalin vagyok, és mi kertvárosi csoportházakról
és egy participatív tervezési folyamatról fogunk most beszélni. És egy kutatás részében zajlott projektről lesz szó, ami ugyanannak a kutatásnak a keretében volt, mint amiben a Miklósék is dolgoztak, ez a RIPLEN névre hallgató projekt, ami azzal foglalkozott, hogy budapesti leromlott vagy alulhasznosított területeken próbált lakhatási alternatívákat kínálni építészeti és szociológiai szempontból. És a mi területünk, ezen belül a mi kis csoportunk, az a Budapesten belüli szuburbanizációs területekkel foglalkozott, így tártuk fel a problémákat, és erre javasoltunk egy mintatervet. A kutatásunk elején egyből kiválasztottunk egy konkrét területet, nálunk a 17. kerületben egy 1,2 hektáros zöld terület volt. Feltártuk a tipikus problémákat, és erre tettünk javaslatot. Most csak kettőt említenék ezek közül. Az egyik az a szétterülő városi struktúra, jellemzően szabadon álló családi házas megjelenéssel, illetve a funkcióhiány, tehát jellemzően alvóvárosi jelleg van, leginkább családi házak, lakófunkció, hiányoznak a közösségi funkciók és a szolgáltatások. Emellett a gyors kiköltözés kapcsán egyfajta identitáshiány is van, tehát a helykötődés sem annyira alakul még ki. Úgyhogy erre javasoltuk mi a csoportházakat, amik egy nagyobb sűrűséget tudnak biztosítani, és a cohousingot, amik pedig egy közösségi lakóformát, és meg be tudják engedni emellett a hiányzó funkciókat is. Tehát a hipotézisünk az volt, hogy egy csoportházas cohousing beépítés az választathat a helyszín problémáira, és ezért magát a létrehozási folyamatot is próbáltuk a leginkább valósághűen modellezni. A cohousingok létrehozására a valóságban jellemző a participatív folyamat és az állandó közösségi részvétel. Először megalakult egy csoport, definiálják az értékeket és célokat, majd bevonják a különböző szakértőket és különböző érdekelteket, például az önkormányzatokat is, és utána következik a harmadik pont, maga a közösségi tervezés, amit utána az építés, az épület megvalósítása, majd utána annak a lakása, belakása követ. Mi, mivel ez egy modellezés volt, az utolsó 2 ponttól eltekintettünk, viszont önkénteseket toboroztunk, akik velünk eljátszották 3 napú találkozón keresztül, hónapos ütemezésekben, hogy mi egy cohousingnak a lakói vagyunk. A csoportban összesen 29 fő jelentkezett, 19 és 54 éves kor között. Elég vegyes volt a csoport, foglalkozásokat tekintve nagyon sok építész és tájépítész jelentkezett, de egy békés és egy agykutató is. A csoportra még jellemző volt az, hogy nagyon nyitott volt a gondolkodásuk, és alapvetően gyorsan megértették egymást, gyorsan döntöttek. Ezek után az első lakótalálkozót megtartottuk, ahol összeismerkedett a csoport, megalakult a közösség, és el is kezdtünk az értékekről és a célokról beszélgetni, tehát arról ötleteltünk, hogy miért is szeretnénk mi cohousingba lakni, milyen értékeket látunk abban, hogy mi így élhessünk. Ezt tettük úgy, ahogy a fényképen látszik, cetlis módszerrel, tehát mindenki mondta, hogy miért tetszik neki, ezt felragasztottuk, és aztán egy ilyen ötlet felhőben, egy ilyen szófelhőben összegeztük a gondolatainkat. Itt a legnagyobb szavak ugye azok az gyűjtő fogalmak, amik mentén ezek az ötletek, ezek az értékek csoportosultak. Most, hogy pszichológus hallgatóság révén éneket emelnék ki, mint az önismeret fejlődésének a lehetősége a cohousingban, vagy az önuralom gyakorlásának a lehetősége, vagy hát a közösség és a megosztás, az természetes, hogy értékeink voltak, de a fenntarthatóság is nagyon fontos volt. Most Zsófiék kitakarják ugyan, de a fenntarthatóság duplán is az első helyen szerepelt, miután az értékeinket sorrendbe állítottuk. Egyrészt fenntarthatóságként, másrészt pedig a kis ökolábnyom elérése érdekében szintén előre került. Úgyhogy hát talán még a sokszínűség, amit itt említenék, tehát hogy nagyon sokféleképpen, sokféle ember tud itt együtt élni. Ezután a második lakótalálkozón már konkrétabb dolgokról döntöttünk közösen, meghatároztuk a közös funkciókat. Először a fiktív lakóknak már megvalósult cohousingokban mutattunk példákat, hogy mások milyen közösségi funkciókat osztanak meg, és utána együtt ötleteltünk, ugyanúgy ilyen zetlizős módszerrel, és összegyűjtöttük az összes lehetséges funkciót, aminek a lakók örülnének. Ezután az ötleteket közösen nagyobb csoportokba rendeztük, mint például hazonkert, vagy kinti sporthelység, menti sporthelység,
majd külön a funkciókra és a főcsoportokra is lehetett szavazni, úgynevezett súlyozott szavazással, ami egy jó demokratikus szavazási forma, és végül ezen a dián látszik pár példa. Nagyon népszerű volt a haszonkert, a gyümölcsfák és a konyhakert, azt a fiktív lakók nagyon szerették volna, hogy ha már így távol költöznek a belvárostól, akkor legyen valami zöld és használható, kézzelfogható dolgok. Alul a különböző funkciókra látszódnak példák. Ezen kívül a lakóknak még fontos volt, hogy legyen hobbiszoba, amit többféleképpen használhatnak, illetve szolgáltató funkció, mivel volt pék, ezért pékségre szavaztak a legtöbben, és még a sportolás is nagyon fontos volt neki, a lakók közül többen jogáztak, ilyen 5-6-an. És akkor eddig tartott az álmodozás, ezután visszaszálltunk a földre a realitások közé, és számba vettük a pénzügyeket. És azt feltételeztük, hogy hát nagyon jó a housing, úgyhogy itt olyan jól lehet lakni, mint egy környékbeli családi házban, ezzel egyenértékű áron el tudjuk majd adni a lakásainkat. Úgyhogy vettünk egy környékbeli családi ház árat, mint egységárat, ezt felszoroztuk 40-nel, ahány darab lakóegységet mi építeni fogunk. Így kaptunk egy keretösszeget, ebből levontuk annak a költségét, hogy megépítjük a lakásokat, megvesszük a telket, megfizetjük az építést, stb. És utána megmaradt az a pénz, amit a közös funkcióinkra tudunk felhasználni. Ezek után ezt hozzátársítottuk ahhoz a listához, amilyen közös funkciókat szeretnénk mi megvalósítani, és így alakult ki, meghúztunk egy határvonalat. Ez volt az, ameddig építeni tudjuk a magunk közösségi tereit. Úgyhogy csak, hogy néhány példát mondjak, például kultúrahelyiségünk még van, meg hobbiszobánk, meg mosókonyhánk is lehet, ellenben szalonánk sajnos nincsen, moziszobánk sem lesz, és később fogjuk az állatokat is elhelyezni a területünkben. A konkrét program és a pénzügyi meghatározások után a harmadik lakótalálkozón együtt egy előkészített makett segítségével közösen berendeztük a telket az épületekkel, illetve az utakkal és a különböző kültéri funkciókkal. Alapvetően a csoport egy orsós elrendezést szavazott meg, ami látszik, hogy ilyen vonalban helyezkednek el a házak a közös út mentén, ahova fontos volt a csoportnak, hogy autóval már ne lehessen behajtani. Amit még korábban megszavazott a csoport, hogy egy központi helyen elhelyezett közösségi épület legyen, az itt látható, illetve az egyik bejáratnál elhelyezkedő 2 szolgáltató épület, ebben található a pékség és a gyerekmegőrző, ami nem csak az itt lakóknak, de a környékbelieknek is hasznos lehet, és ők is használhatják. Itt már, ez már az általunk feldolgozott terv, ami ugyan egy kicsit eltér a közösen kitaláltól, de nem annyira. Annyit változtattunk, hogy az épületeket, többféle típusú lakást található, azokat többet raktunk egy csoportba, mert az úgy fenntartható és sokkal kompaktabb. Mindegyik épületcsoport kerttel kapcsolódik a középső úthoz, de van privát kert is, azok a piros fák, amik az adott épületnek a privát kertjei. A konyhakertek a parkolókhoz közel a teren két végén helyezkednek el, és a parkolóknál fontos volt az, hogy legyen sok kerékpártároló, nagyon sok lakó mondta azt, hogy biciklizik és biciklivel szeretne bejárni a városba. És ami még fontos volt, hogy a közösségi épülethez közel helyezkedjen el a sportpálya és a játszótér, hogy a családok figyelhessék ott a gyerekeket. És akkor már csak egy záródia, mi lenne, ha mindez megépülne? Hát mi azt gondoljuk, hogy akkor ez olyan lenne, mint